Dicsőség Istennek! Békesség embernek! Ez nagy fényesség Kényszermenben, időn angyal szóhangzott szőlemben. Jézuska született, Jászolban székeltet Betlehemben. Tehát jó van, pajtásaim, hol vettem észre magamat? Minden a mezőutakon sétáltam, sétálás közben angyalkot hallottam, amikor úgy megértem, hogy a szeretett pajtásaimtól el is tévedtem, mert így gyorsan az ajtót fordulok, és mind játszik módomra, egyszer fikentek vagy kurjantok, talán csak előfér valami szeretett pajtásom szívefájdalmára. Gyere be pajtás pikentésemre! Dicsőség Istennek! Békesség embernek! Hallod, de te pajtásra, ami szeretett pajtásunkat, hol hagytad? Mind Juhászi módon rácsakítjáték a kuratok palancsot. Elő kell valami szeret pajtásunk szívültállal mára. Gyere be pajtás ügyetesemre! Dicsőség Istennek! Békesség embernek! Ha te pajtás, ami szereg a kapacsot, hol lehetod? Nemességes sentebe, sentele meg pajtatja. Dühös ezekkel is farkasokkal találkoztam, amitől megértem. Hogy a szeretet öreg a kapcsolatban el is tévedtem, de én is fogok. Én Juhászi módra eltészítettem, vagy kuratot talán, csak elök erről, ami szeretet öreg a kapcsolatban fájdalmára. Gyere be, ezt fitintesemre! Emelek ma a 7 méteres kalmát a nyakamból kaszak. Gyere be erre, ne félj! Emelek, mert a 10 liter bort a fejembe öntük. Gyere be erre, ne félj! Vagy a torkomra. Nincs ajtó. Ti csufkucsák. Ti csak összeküldtök. Az öreg apatok sokára nem is gondoskodtok. Így úgy melyünk, ha én káldomását öregeink hagyományát. Szerusz Petekus! Szervusz Titítés! Az öregnek csak az álomfi a fejbe, azt tudom, hogy kell lefeküdni. Jó, mit? Krisztus ő született, az angyalok védették, oktalan barmok fölmelegítették, és a mi pásztorok buzgón imádtattuk. Minden a szűz ma az atyát, Jászolban síró fiát, el akarja altatni, szívünk fakad ő neki. Ó napfény, ó élet, ó édes Jézus, ó napfény, ó élet, ó édes Jézus. Keljetek fel, pásztorok, és lássátok, mi dolog Betlehemben, Betlehemben. S keljünk fel tehát látni egy csodát, menjünk el imádni az Isten fiát, aki szült Mária nekünk az éjszaka Betlehemben, aki szült Mária nekünk az éjszaka Betlehemben. Pásztorok felé tél van, nem illik már szúnyadni, a jó pásztor ébren van, márnyáját legelteti. Mária jászólához fussatok, az ég születéhez forduljatok. Mária jászólához fussatok, az ég születéhez forduljatok. Juhászim, pajtásim, mind elaludtatok. Juhászi mezeit anyát magamra hagytátok. Ez a szép juhosság, ez a szép pásztorság. Mezei tanyaság, mezei pásztorság. Keltek fel tűséges pajtásom, nem tudom mi lesz az éjjeli álomból. Jól beszélsz a szeretett pajtasom, én is azt mondtam, amit te, az ilyen nagyapám jöjjön a hátra.
Gyorsan mentünk, gyorsan jöttünk Betlehemben. Gloria, Hallod öreg, angyal szól. Hallottam, fiam, kakukszót. Gloria, Hallod öreg, ismét angyal Hallottam, szól. fiam, ismét kakukszót. Loren exercis Deo. Hallod öreg, ismét angyal szól. Hallottam, fiam, ismét kakukszót. 12 kötött már az dolga, és én oda szépen kell járni. Csorda pásztorok, minden Betlehemben, csordát őriznek éjjel a mezőben, csorda pásztorok, elindulának és el is jutának, Szűz Máriának jó napot mondának, csorda pásztorok. Ez nagy örömre ma született, aki utána földepedett. Mária karján égi a lény, isteni kisdet szűznek ölé. Egyszerű pásztor, jöjj közelebb, nézd a te édes Istenedet. Ragyogó fény közt nyug a szív, bársonyosságja nincs neki, csak szín a szalma kordusi hely, rámelegít a marha lehely. Egyszerű pásztor, térdedre állj, mert ez az ég is földi király. Olydas kis Jézuskám, nekem nincsen egyeben csak egy kis jósám. Azt is mondom, állás merek, te tudod azt jót. Olyas kis Jézuskám, csak egy kis zsengel. Azt is mondom, állás merek, te tudod azt jót. Olyas kis Jézuskám, nekem nincsen egyeben csak egy kis Hallod öreg, harangoznak Betlehembe. Hallottam, fiam, harapodnak, de becsembe. Kell menni Jézuskát imádni. Kell menni, Annikonnak filosizmát vinni, hogy kell oda menni. Gyalog vagy luhat? Gyalog öreg, gyalog, mert mi is úgy menjünk. Na, ott mehetek gyalogni, meg boglásával, lovát, nem a vegyős lábban, mi lesz menni kapszál, menbe. Betlehem ténye öreg. Mit kell cselekedni? Le kell térdepelni és Jézuskát imádni. Utasd meg, fiam, hogy? Így öreg, így. Ezt a tedd meg, nagyon jól tudod. Ezt az öregnek meg kell tenni. Ezt a zajnál meg kell tenni. Gyöngel testét meg kell tenni. Mit csinál öreg? Zsendicét kavarok. Nem jöttünk ide zsendicét kavarni. Hanem. Jézuskát imádni. Adja ide ezt a én kezét. Mereszkedtem. Ötköd me öreg. De sokat lopó. Amit loptam együtt, ittük meg négy a házigazdával együtt. Meg Gabival. Mondja öreg utána. Utána. Nem mondja öreg. Atyán. Előttem. Atyán. Gatyámnak is van két Nem szállal. mondja öreg. Atyán. Atyán. Fiúnak. Azoknak a rossz fiúknak, akik szorakoznak. Nem mondja öreg. Fiúnak. Fiúnak. Szentlélek. Szent leszek. Legyen kint az ördögük, nem a szentelté. Szentlélek. Szent lélek. Istenek. Ismerjük a meg a homalterklas. Itt van öreg, de öreg. Oda a Gézukának lehet megtölti. Nem mondja öreg. Istenek. Hogy nem mondj? Megtölti. Istennek. Istennek. Nevében ám. Nem ide rájöttem, csak megtölti. Legyen boldog. Legyen bolva. Jó, Meg aztán nem. Nevében ám. Kövelem. Olydas kis Üdes kis Jézuskám. Eráska. Olydas kis Üdes Jézuskám. kis Katica. Olydas kis Üdes kis Jézuskám. Gabi, te nem. Üdes Jézuskám. kis Annikó. Jézuskám. Jézuskám. Nekem nincsen egyebem. Megszólítottad az én két kezemet. Nekem nincsen egyebem. Nekem nincs egyébben. Csak egy kis vereshagyma. Gondolod te, zsendicem. Csak egy kis vereshagyma. Veres vagy. Azt is neked. Azt is neked csapom. Nem úgy öreg. Azt is neked. Azt is neked adom. Áldás nyerek, te tőled, azt jól tudom. Egy pár bok Gézától elnélek, azt jól tudom. Nem úgy öreg. Áldás nyerek, te tőled, azt jól tudom. Áldásnak te tőled, azt jól tudom. Egy pár bok szakányerek, azt jól tudom. Kelj fel öreg! Lózd meg az ő, meg a papír hatalmat! Vegyen esek a lábai, mint az ugokkafa! Jöjj lenne ráikor mozsi csizma! Ó, fiaim! Én nem nevelkedtem ilyen úri palotával járatok mozsi csizmába! Hanem. Hegyen, völgyön, füstös, randos kalibába talán csak szebb volt, mint ez! Ó, fiaim! A pokol kapjában van egy nagy csefa. Annak a csefának 99 ágája van. Minden ágáján. 99 borzos leány éppen nem, mint az nincs. Ha összes megindulna, mind a 99 borzos leány az előkben volna. Kászmáska túlanyád, elkapd a hurkát.
Istenünk az raktól egy utkát. Egész bölcségesben, tudhatító nagyikát, Lelőház a mezőben, Nyáját a mezőben, Ó, sétálom, ha lefekszem, úgy elalszom, és semmire sincsen gondom, harmatos zöld lejárok, zöldpázsítom, sétálom. Auziți, domnule? Ascultați după mine. Omul chipone gire, stai să hoți de când vele. Uite, schidu schidalul, schită pe că te rascăți. Ia să vite te n-ai făcut puica, te n-ai făcut. Deci că facă, ta facă chisa ca ta puica. Adj Isten szekeret. Szekernek kereket. Pohárnak főneket. Táskámba kenyeret, ehessünk, ihassunk eleget. Pesten meg Budán, mossák a Dudát, mi pedig eredünk, és mosozzák a nótát. Istenek állása maradjon a házába, ha a gazda jó volna, minket megajándékozna. 10-essel, 100-assal, 3 röpés kolbásszal. 10-essel, 100-assal, 3 röpés kolbásszal. Mielőtt az utak indulnánk, az itt létünkért a szíves befogadás hálással köszönjük. S mi az engedte citera, Jézus született. Hasonlak már a trombiták, Isten ember lett. Ez a Gábrisnak angyala, áldozat mondja amen. Ó, szerencsés éjszaka, éjszaka, boldog ez az óra. mert ez a szép gyászáloska, és ez a szép gémántoska. Hozta el világra, halleluja. Hozta el világra, halleluja.